Na, üdvözlök minden kedves nézőt itt a The Next F1 Future Season 4 második futamján. Ahogy látjátok a címben is, Imolában leszünk, és ezúttal itt a kommentátorállásban egyedül vagyok. És most egész kevés résztvevő gyűlt össze, és most adtam is nektek egy képet. Mindjárt indulhatunk is. Kristófra várunk, aki valószínűleg nem fog jönni sajnos, nem tudom, így hirtelen most eltűnt, szóval jó, lehet engem hallani. Hát akkor, na most ír, szóval ha benn van Kristóf, akkor mehet a ready. Addig is. Ja, elment a wifi-je. Na, tehát igen, még egyszer Imolában leszünk, ami hát tud elég kaotikus futamot hozni az első kanyar miatt és a sikán miatt akár. Ugye az első kanyar miatt ugye az első körben ott lehet nagyobb káosz, bár itt 11-12 résztvevővel nem hinném. Közben most nem fogok sokat beszélni, így az elején, mert most írogatok itt Discordon. Jó, hát nem tudom, hát Kristóf most akkor max időmérő közben bejön, vagy nem tudom, de mehet a ready. Így van. Akkor 11-en leszünk. És vannak itt új pilóták, úgymond, akik nem voltak itt az első futamon. Azokat majd időmérő közben mutatom. Vagy elmondom. Nem tudom, hát most van egy ilyen másik liga futam, amiről tudom, hogy egy csomóan ott vannak. Szóval valószínűleg ezért vagyunk most kevesebben, és akkor be is töltöttünk Imolára, nem esik egyenlőre az eső, aztán majd futamon meglátjuk. Közben írjatok, ha valami nem jó, én nézem a chatet, bár nem tudom, hogy futam közben fogom-e tudni. Mindjárt be is tölt mindenki, és akkor el is mondom ezeket az új pilótákat, akikről beszéltem. Csak ilyenkor egyébként nem tudom, Berecki Bence kilépett. Neki lehet, hogy pont neki felejtettem el pótinvet küldeni. Szóval, ja. Na, közben betölthetnénk már. Nem. Nem a TGR-ről beszélek egyébként. Na, és akkor be is töltöttünk, csak bocsánat. Most akkor invelek. Akit tudok. Nem tudom, most Gódor Kristófnak kell-e. Megtalálom, mi a neve. Nem, nincs itt. Berecki Bencivel nem tudom, mi történt. Na, és akkor... Na, most akkor térjünk vissza a futamhoz. Ugye... Nem volt az előző futamon, csak állítok mindent. Nem volt az előző futamon Neo. Egyébként ő egy elég gyors pilóta, szóval szerintem ő most küzdeni fog a győzelemért. És Berecki Bence nem volt még, bocsánat, csak altabolnom kell, tudom, ez nagyon nem jó. Jó, igen, kidobta Berecki Bencét, akkor én velem vissza. Jó. Invertelek, Bence. Na,
De akkor most már tényleg vissza a futamhoz, közben, bocs, ha Steamen írogatsz, de nem látok semmit. Jó, még egyszer, utoljára. Altabozok, jó, megköszönte. Na, többet most már nem altabozok, mert káosz van belőle. Mint az előző futamon láthattuk, safety car alatt volt bug. Na, közben nézzük, hogy ki fogja megkezdeni elsőnek a körét, ha jól látom, balulnul a 2. Közben kipróbálok valamit, aha. Jó, itt egyébként Discordon írták nekem, hogy, és tényleg, hogy sokkal jobb, ha ilyen billentyűzeten a számokkal ugrálok a pilóták között az első 9-ben, na abban tudok, azt hiszem. Ja nem, tudok többen is, de mindegy, akkor most nézzük balulnul a 2-t, ki először fogja megkezdeni a körét. Jól látom, mindent beállítottam. Így van, jó. Jó, most, igen. Na most. És akkor nézzük, hogy tudja bevenni ezt a sikánt. Ó, ha jól, igen, itt szélesre csúszott a füvön, és megcsúszik. Súderágyba kimegy, ebből már nem lesz igazi kör. Akkor nézzük Laci németet. Német Lacit. Nézzük, hogy milyen első szektora lesz, és akkor már tudunk is viszonyítani, hogy a többiek miért mennek. 24-4, ha jól láttam, csak pont lenéztem. Közben mögötte Licario az, akinél pont nem láttam a szektort, és... Húha, ki ez a... Ki ez a ház? Ja, Chris Bazsi, na. Igen, ó, és neki érvényteleníti is a körét, szóval akkor nézzük továbbra is Lacit. 51-0 a második szektor, és érvényteleníti a játék itt a sikánban. Hát akkor, igen, akkor balon 0-2 is elrontotta, szóval az első 3 elrontotta a körét. De akkor Licario-t nézzük, mert ő az, aki egyedül eddig érvényes kör tud menni. Ez határon volt, ha jól láttam. És akkor nézzük, milyen idővel jön be. 1.15.940-nel. 940-nel. És akkor a következő az Márton Áron, nem? Czolci Dominik. Ja, de rá nem tudok így váltani, de elvette a körét. Szóval akkor nézzük Kovács Dominiket, de ő felvezető körön van. Szóval, igen, a 2 Aston van körön, na rájuk kíváncsi vagyok. Akkor nézzük Alexet, mert ő előrébb van. 49-3 volt a középső, szépen itt beveszi, ez szépen a határon volt, és akkor nézzük 97-es rajtszámmal 1.14.2-t jön. 1,6 ad Licario-nak, és akkor nézzük Neót. Neo 1.14.1. 1 ad csapattársának. Alexnek, és... na, Chris and Bazsi, bár szegény nem tudom még mindig, hogy hogyan kell kiejteni. Ja, 10 után a shiftet kell. Ó, kösz. Ó, hát ez így nagyon jó. Ó, köszi. Na. Akkor mégis jó. Na, de akkor most nézzük Chriset. Így fogom hívni most. Így a legegyszerűbb. Na nézzük, akkor Chris jön az utolsó kanyarban. És nézzük, milyen lesz az ideje. Hát 1.16.6, de közben, nem vettem észre, de balon 0-2 is 1.16.704-et ment. És Német Laci pedig szerintem elrontottam el, hogy 15 másodperccel lassabbat ment. Miközben Kovács Dominik a második helyre jön be egy 1.14.231-jel. Az első 3, majd nézem, azért eléggé egybe van. És akkor Berecki Bencét még nem is láttuk. Ő is, de ő most jön ki. Ő is esélyes lehet a pole-pozícióra, vagy akár a futam győzelemre is. Akkor nézzük most Stert. Nézzük az első kanyart. Ez szép volt, ez szépen vette be. És akkor jön el ez a sikánhoz, aztán meg az első szektor érzékelési pontjához. Nézzük, milyen szektort megy. 24-3. De nem Lilul, szóval Alexék jobbat mentek.
Most jön ebbe a balos kanyarba, ahol személy szerint szerintem könnyű érvényteleníteni a köröd. Az nagyon a határon volt, ahogy láttam. Jön a Aqua Mineraliba. Itt nem annyira centizi ki a fehér vonat, de azt hiszem itt nem is annyira kell. Na jön a Chicánhoz 50.2-t megy a második szektorba, ez eddig egyébként nem megy rossz kör, én nem láttam benne hibát nagyon. És akkor jön itt lefele, és az utcsó 2 kanyar van hátra már csak neki. Ez is eléggé szépen megvan, és itt is eléggé kicentizi, de itt így kell menni. És ez egy 1.15.7 lesz, a 4. helyre elég. De ahogy látom egyébként, az első 3 az így időben így elment, és aztán meg így van a középmezőny igazából. Mert hogy az első 3 az 1,5 másodpercet ad a többieknek. Na de ha jól látom, most nincs senki köröm Mártonáron, az aki megkezdte a körét, akkor nézzünk tőle egy kört, és aztán meg Berecki Bence. Na az érdekes lesz, csak nekik nincs idejük, meg Lacinak egy irreális köre van, ami igazából nem is kör, mert nagyon nagy hátránya van, biztos, hogy belehibázott. Na Mártonáron 24-3, de érvénytelenítette a körét, szóval nézzük Berecki Bencét. 23-7, lila első szektor Berecki Bencénél. Hát erről beszéltem azért, Bence nem egy lassú pilóta, ahogy én ismerem, vagyis hát láttam több helyen, ez is viszonylag szépen megvolt, és akkor ő is jön ide a 2 jobbosba az Aqua Mineraliba, és ő itt kicentizte azért, bár nem tudom, hogy ez ide, Krisz, Bazsi, jó, akkor Bazsi. Igen, akkor jól ejtem, 49-1. Az szép, ez szép kör egyelőre, ahogy nézem Bencétől. Itt nem szabad érvényteleníteni a kört. Itt már nem is kell a kockázatot vállalni, mivel ez eléggé jó kör. Szerintem, hogy új, ott megcsúszott egy kicsit. Azt hittem hirtelen, hogy eldobta. Jézusom, ez milyen kör lesz? 14.075. Hát eddig Merci Aston. Ez eddig eléggé durva a Merci Aston küzdelmnek tűnik. És az a jó, hogy mind a 2 csapatból, mind a 2 pilóta állandó, szóval nem az van, hogy itt most valaki tartalék. És akkor Licario körön van? Hát nem. Jön be a pitbe. És akkor Laci német fogja megkezdeni. Laci fogja megkezdeni a körét. Nézzük itt rá, és nyom az Ersz gombra. Jó. Semmi nincs Discordon, semmi panasz nincs, szóval emiattleg minden jó. És akkor nézzük Lacit, itt az első kanyarból bejön. Viszonylag szépen megvolt, bár itt, ha jól láttam, itt nem ment ki teljesen a szélére, ami azt jelenti, hogy vesztett vele időt. Közben Legit Molt Kuplung, köszönjük a követést, és akkor ez egy jó teszt is, hogy akkor ott jó na mindjárt szembe jut a neve. Na az értesítés küldő, Alertbox az, ott jó helyen van. Na és akkor Laci német közben jön. Ó, ez nagyon szélesre csúszott és érvénytelenítette a körét. Szóval akkor nézzünk mást, mondjuk Krisz érvénytelenítette a körét, nem tudom ezt a szót valamiért ma kimondani. Na közben Neo, Kovács Dominik, Alex és Covaci Dominik is az első 6-ból felvezető körön van, szóval nézem Neót, mivel ő van előrébb az eredményekben. És csak mindjárt megnézem, hogy 65 000 választja előtt Berecki Bencétől. Ez egy izgalmas csata lehet majd egyébként a futamon, kíváncsi leszek. Na, hát ilyet még nem láttam, így szélesre megy az egyenesbe. Megnézzük, hogy ez mennyit fog hozni, bár ez nem minimum, tehát hogy maximum pár ezred. Első kanyar szépen megvan, de nézzünk egy onboardot, mivel azt ritkán nézem. Jön ide a balos jobbosba. Gyönyörűen megvan, hát ez
Nem volt túl ideális, 21 000 javítás, és 23.707-es első szektor Lilul. Ez azt jelenti, hogy övé a leggyorsabb első szektor a eddigi kvalifikációban. Előtte 2 autó, egy Mercedes és egy ház, remélhetőleg nem tartják majd fel. Ez is szépen megvan. És akkor nézzük a második szektorát. 49.1, 80 000 javítás. Ez nagyon a határon volt. És az a ház az egyáltalán nem ideális. Ajaj, itt valószínűleg feltartás lesz ebből. De a ház az körön van. Ajjaj. Hát ezzel leúszott is Neónak a köre. Melyik ház volt az? Ez valószínűleg egy büntetés lesz neki. Loci volt az. Ez valószínűleg egy büntetés lesz neki, az a helyzet. Szaggat a live. Ja. Na közben Alex jön 1.13.8-al az érre, de tényleg szaggat a live? Már akkor mondjátok, és akkor valamit... Na várjál, beállítok gyorsban akkor valamit, amitől tuti nem fog szaggatni. Méghozzá... Igen, na. Graphics setting, és itt ezt levesszük médiumra. Hát az baj. Mindegy, ezt egyelőre nem vállalunk be, már nem akarok itt bajt. De ha nagyon szaggat a live, csak akkor mondjátok már, akkor tényleg vészhelyzet. De én nem látom, hogy szaggatna a live őszintén, szóval... nem tudom, miért írjátok. Közben, igen, Alex átvette ugye a vezetést 2,5 tizeddel. Ez elég szép kör volt azért tőle. Ezt meg kell hagyni. És akkor nézzük Berecki Bencét külső kamerából. Egyébként őszintén nálam semennyire nem szaggat a live, szóval lehet Iceberg nálad van a baj, vagy nem tudom. Na, első 2 kanyart, ha jól láttam, elrontotta. De attól még tovább nyomja, szóval csak nem rontott akkor át, ez szépen megvan, ha jól látom. És érvényteleníti a kör, de 2,5 pluszba volt, szóval igen, ott éreztem, hogy az sok idő ment el. És Ricardo körön van? Nem, 1,5 plusz. Német Laci fejezi be, nem kezdi meg a kört. Megint ránézek a Discordra, most azért vagyok csöndben. Társalgóba írnak, ja. És Laci elrontotta. Pont nem láttam, az az igazság. Ja. Hát ezt még valószínűleg kivizsgáljuk, mert igazából ez pontosan nincs benne a szabályzatban, a gyors körön vagy, de igazából a gyors körön, hát ez nagyon érdekes helyzet, de majd jó, akkor bazsinásra akad, akkor nem tudom, Iceberg lehet nálad van a baj. De ezt mindenféleképpen kivizsgáljuk majd ezt az esetet, mert így közösen, már ez érdekes volt. Na, de vissza a versenyhez, Kovács Dominik van körön, 1,10 pluszban. És eddig úgy néz ki, hogy Alex nagyon magabiztos azzal a polpozícióval, de az utolsó lövések még csak most fognak jönni. Szóval kíváncsian várom, hogy ki lesz a polpozícióban. Kovács Dominik ezt igen szélesre csúszott, ezt lehetett látni. Sajnos. És retire-özik a pályán, de most ez... Szerintem ez most... nem tudom. Na mindegy. Erre is visszatérünk, de tök mindegy. Most itt kommentátori állásban nem ez a lényeg, hogy itt mindenkit kiosszak. Na, Ster fejezi be a körét. Hova jön? 1.15, 1.6 tizedet javít, de pozíciót nem tud javítani. Így valószínűleg maradni fog az 5. helyen, már nem hinném, hogy onnan hátulról bárki ekkorát fog javítani. És még mindig nem jönnek az első 3, szóval nagyon kihúzzák a legvégéig. Vagy lehet meg is sem jönnek, bár az elég értelmetlen lenne.
Szovaci Dominik van felvezetőkön, akkor ugye Ster van levezetőn, így van. Ja, és akkor most jönnek az elsők. Én nézek most, Alex-tól még nem néztem kört, szóval most én nem tőle nézem. Kettő aztán egymás mellett megy, de úgy döntenek, hogy inkább Neo menjen előre. Másfél perc van hátra. És már Berecki Bence is kim van, bár neki eléggé necces lesz egyébként. Hát, meg lesz, de azért kicentiszte. Én például nem olyan típus vagyok, aki így kiszentiz ilyenkor. Ó, és Laci megint hibázik, pedig 10 másodperc javításban volt. De ezzel sem tud majd bejönni sehova sajnos, mert igen, az a hiba, azt pont láttuk. 4,5 másodpercet kap Alex-től. És hát neki akkor szerintem itt a vége, az a 10. hely, vagy ha Márton nem tudja, ha tud javítani, akkor pedig Laci lesz a 11. Na, de akkor vissza Alexhez, és akkor nézzünk tőle egy kört, mondjuk belső kamerából. A hadot nem tudom, hogy kikapcsoljam-e. Így. Hát, igazából nem akarom kikapcsolni, mert akkor az a baj, hogy nem látom a többi időt. Ó, és ott mögött egy ház van körön. És lehet feltartja. Nézzük, ki van. Ja nem, ő is felvezető körön van. Na és akkor nézzük. Nézzük Alexet. 10 másodperc van hátra, és Berecki Bence nagyon necces lesz. 2 másodperce volt még Berecki Bencenek, de pont. Miért a szélvonalba is elveszi? Elveszi Alex, nem tud javítani, akkor nézzük Neót. Neo javításban 83 000, Lila első szektor. Ha ezt tudja így folytatni, akkor akár meg lehet neki a polpozíció, de az azért elég szépen össze kell rakni a pálya többi részét. Hisz 2,5, sőt 3 tized, elnéztem, azért nem kevés. Jön az Aquamini Rally-ba. Jön a sikánba most, itt a 100-asnál kell, 50-esnél, bocsánat. 50-esnél kell fékezni. Új, ez nem volt szerintem ideális. Jól láttam, vagy lehet csak lag volt. De ez mindjárt az időből ki fog derülni. Pont nem néztem a második szektort sikeresen. Szóval nézzük, hogy Neo meg tudja fogni a polpozíciót. Nem! 2 tizeddel. 2 tizedet kap Alex-től, és akkor nézzük Berecki Bencét. Ez szép kör volt, Alex, azt meg kell hagyni, és akkor Berecki Bence megpörög. Szóval itt a vége. Az első 2 helyezettben Aston van, és a 3.-4. helyen pedig Mercedes. Szóval kíváncsi leszek, hogy mi fog ebből kisülni a futamon, és hogy milyen csaták lesznek ebből. Közben ki is írom, hogy majd mikor lehet redizni mindjárt. Na, 18:55-kor. Így. Na, és akkor itt a végeredmény. Nem is kell letekernem, már 11-en vagyunk. Azért leprint screenelem, hogy könnyebb legyen. Így is van. Szuper, kidobom. Jó, na most így. Na, szóval még egyszer. Alex lett a polpozícióban 2 tizeddel Neo előtt. Alex eléggé magabiztosnak tűnik ezen a pályán, meglátjuk, hogy mit fog hozni majd a verseny. A többieket most nem sorolom fel, mert már nincs időm rá. És lehet, hogy Neónak azon a Laci esetem múlott, de ezt már nem fogjuk megtudni. 18:55-kor van ready. Tehát 1 perc múlva. És akkor nézzük, hogy milyen keverékeket raknak fel. A srácok mindenki médium egyelőre. Egyelőre mindenki médium. És valószínűleg úgy is fog maradni, és napos az idő. Egyébként... na. Sikeresen elfejtettem, mit akartam mondani. Na.
hogy száraz időjárás, és hiába van dynamicra állítva az idő. Általában most ezen az 2 futamon nem esett, pedig itt elég nagy esélye van. Na majd Britanniában esni fog, nekem van egy olyan érzésem. 1 hét múlva péntek 6-kor majd azt is gyertek nézni, de hát még le sem ment ez az imolai futam, szóval kíváncsian várom, hogy fog alakulni. Akkor 18:55-kor ready, és ez meg is van, szóval mehet a ready. Ja, de már rá is ready-ztek, elnézést, akkor mindegy. És van nézzük a Race Directort. Hard, medium, soft is előkerült. Hát, elég érdekes. Ki mit választott, mindenkit mindent beállítok. És akkor nézzük a lámpákat, kiosztanak, és ebben a pillanatban el is indulnak a versenyzők. Ha jól láttam, igen, Alex jól kapta el a rajtot. Neo és Berecki Bence csatáznak, de ott van rajtuk Kovács Dominik is. Alex simán elfordul az első kanyarba az élen. Berecki Bence és Neo majdnem összeérnek. Itt hátul Likárió pörgött, vagy Erbétéster, és Szolci Dominik ki is esik. Sikerült 11 versenyzővel balesetet okozni az elején, és jön is a safety car. Rögtön az első kanyarba meg is van a baleset. Az élen nem változott semmi. Itt hátul volt valami, balul a kettőnek nincs első szárnya. És igazából ennyi. Sajnos Szolci Dominik ki is esett. Szóval aki most már célba ér, az pontot is szerez. Na de közben akkor nézzük meg, hogy milyen keverékeket hoztak. Az első 4 hozott hardot, Likárió mediumot, Ster softot, Balunula 2 és Laci hozott mediumot, Chris hardot és Márton Áron softot. Hát szegény Dominiknak nem tartott ez a futam sokáig. Nem tudom, mi történt, majd ha küldenek óvást, akkor nyilvánvalóan megnézzük. Nem is safety car volt, elnézést, csak virtuális safety car. Pedig standardre van állítva, de semmi baj. Akkor folytatódik is a verseny, és Alexnek van így már egy másodperces előnye. Viszont akkor így balul a 2-nek, és itt hátul ennek a 3-nak nagyon rosszul jött, és ketten is kapnak 5 szeket, de itt még nincs vége egyikőjüknek sem a futamnak, mivel bármikor jöhet bármi. Na, de akkor nézzük Neóékat, mert ők itt Alex elment másodpercen kívül, de itt Neo és a 2 Merci van egymás hegyén hátán. A vége elsős lesz, azt írják közben a chaten, szóval érdekes lesz. És akkor lehet, hogy a hárdosok ki akarják húzni az esőig. És akkor most jöttek vissza ott hátul az emberek. Most jöttek vissza a pályára, hát 27 és fél másodperc hátrányuk van. Még semmi nincs veszve, mivel 30 kör áll előttünk, és itt az élen is izgalmas lehet akár. Neo az, aki visszajött Alex DRS-ébe, de ahogy látom, azért nyomott Airset, nyilván. És Alex eddig úgy néz ki, hogy ilyen sporolós üzemmódban van. És akkor itt most valószínűleg be fognak állni itt az első 4 egy DRS vonatban, és így fognak körökön átmenni, ha csak valamelyik pilóta nem szeretné sietősre venni a dolgot, és akkor mindenkit megelőzni. És hát igazából most ez az egyetlen akció a pályán. Többieken nem történik semmi, szóval akkor nézzük ugye az első 4-et. Itt kicsit laggol ebből a kamerálásból Kovács Dominik. Semmi baj. Neo az, aki már ki is szakadt a DRS-ből megint. És most van DRS, szóval most fontos, hogy bemaradjon. Alexot kapott egy warningot, az biztos. Alexnek már van is egy warningja. És akkor nézzük, hogy Neo itt az utolsó szektorban tud annyit hozni Alexen, hogy bemaradjon a DRS-ében. Sikánba jönnek. Szépen átdobják az autót, de Neo elhibázta. És nyomja az Airset, de igen, taktikusan csinálják az Astonnal. Mivel egy hangcsatornában van Alex és Neo, így látszik, hogy Alex beleemelt, és ezért kapott DRS Neo. Összejátszik a 2 Aston.
nem akarják azt, hogy Neót megelőzze a 2 Merci, és akkor Alex után mehessenek. De egyébként ott Ster is a háttérben, ott egész közel van, és ott már Chris-et, igen, Chris-t körözik le. Ő még egyszer kiállt. Sajnos. És akkor mondom, így most beálltok, de Kovács Dominik kiszakadt a DRS-ből. Így valószínűleg Kovács Dominik, ha itt nem tud visszamenni a DRS-be, akkor lehet, hogy neki, ha nem lesz safety, akkor elúszott. Bár még így nem akarok jósolni így a legelején. Mindenki szépen jön át. Ilyen 8-9-10 egyébként a különbség Alex és Neo között egyfolytában. Az pont jó igazából, bár ezt megint elhibázta Neo, és most az a kérdés, hogy Alex bele fog emelni. Nézzük, 1,2 másodperc, igen. Direkt megint berázza Neót DRS-en belőle. Megint taktikusan csinálják. Viszont ha így folytatja Neo, akkor elég rossz hír neki, mivel akkor nincs annyira nagy tempója itt a hardokon. Eljön itt az első 4. Az egyenesben nyomják a padlógázt, bár ez nyilvánvaló, az egyenesben az kell. És hát ez szerintem most párkorig így lesz. Igazából figyelj, ha nagyon sietős a dolgot, Dominik, akkor kiléphetsz, igen. Csak azért nem feltétlen szabad, mert szétesett a lobby. De azt megköszönöm, ha nem lépsz ki, mert akkor nem fog szétesni valószínűleg a lobby. Közben én azt akarom megnézni, hogy ha jól látom, akkor igen, akkor Chris már körhátrányban van. Szóval neki lehet itt a vége. Na, de most akkor térjünk vissza az érre, és ki is lépett Dominik. Térjünk vissza az érre, Neo bejött 4/10 belülre Alexhez képest. Ez érdekes lehet. Mivel most lehet, hogy Neo meg fogja előzni Alexet. Na nézzük. Ha jobb kamerállást kapnánk, azt szeretném. Igen. Neo most megelőzi Alexet, ami azt jelenti, hogy most cserélnek. És most Neo fogja húzatni Alexet, és nem figyeltem, de a Merci-ket kirázták DRS-ből, ami az asztaloknak nagyon jó hír. Jó, okés. Csak ott most nem történik semmi akció. Laci német kap 3 szeket, és ki is esik, és safety car. Erről beszéltem, és visszajön mindenki a meccsbe. És így felborul az egész. Kérdés, hogy Chris visszaveti a körét. Ez egy nagyon nagy kérdés, de azt hiszem úgy van az F1-23, hogy nem. De bármi megtörténhet. És akkor ki is jöttek Martonáronék. Martonáron és Balloon 2, és akkor Chris Bazsi. Igen, Chris Bazsi hátrányban van. Vagy Chris. Vagy ja nem, Bazsi! Jó, akkor Bazsinak kell ejteni. Oké, bocs. Akkor Bazsi. Na és akkor nézzük, hogy az élen jönnek-e. Neo jön. Alex kimarad. Bereszki Bence jön. Kovács Dominik kimarad. Ez nagyon érdekes. Itt a 2 csapatból az egyik pilóta jött, a másik kimaradt. Szóval ott komolyat kellett fékezni, mivel utolérték a safety car, szóval jelen esetben Alex és Dominik maradt kint, és Neo és Berecki Bence jött be médiumokra. Így van, médiumokra jöttek. Ster is bejött mögötte. És a többiek itt hátul nagyon le vannak maradva, itt Márton Áron, Balloon 2 és Chris. Bazsi. Csak megtanulom, hogy kell mondani. És akkor most kicsit unatkozhatunk, mert hogy ugye bejött a safety car, addig ránézik a Discordra, bármit írnak, de most, ja, itt is azt írta Dominik, jó.
mint a chatre. Okés, nincs semmi. És akkor Likárió harmadik egyébként, azt nézem, hogy ő egyébként most így nagyot húzhat vele. Ha meg lesz most a tempója, akkor akár egy 5. helyre be is hozhatja az autót. Mert hogy ő is 6 körös médiumokon van. Viszont így Olexéknak ez nagyon nem fog jól jönni, ha nem lesz több safety car. Tehát ha őket most csak az eső, tehát hogy szerintem nekik most az a stratégiájuk, hogy az esőig kihúzzák a hardokon, és akkor csak az esőben meg ugye elveszik a Neoéknak az előnye, gumi előnye. Közben mindenki felér, majd Erbit, Ster is felér, így van, és akkor Márton Áron és Balun 02 az, akik nagyon le vannak maradva, lehet, hogy nem is várja meg őket a safety car. De nem hinném, hogy olyan létezik az F1 játékban. Közben egyébként kíváncsi vagyok, hogy ugye Mexikóban voltak problémák a safety car újraindításra, és hogy a srácok most így 9 emberrel meg tudják oldani simán. Azért ilyen követési távolságot, ha jól látom, azért mindenki tart, ilyen nagyobbat. Vagy hát ilyen 3-4 tizedet. Mivel az a kötelező egyébként, 3 tized. Itt eljönnek Tamburello. Nem. Az a baj, nem vagyok képbe egy csomó pályán a kanyarnevekkel, szóval ez tuti nem a Tamburello. De itt úgy fogom hívni, hogy Balos kanyar, ahogy ezt is. Közben egyébként egész sokan néznek egyfolytában, ezt köszönjük szépen. Azért átlag néző az ilyen 7. Szóval ezt még egyszer nagyon szépen köszönjük, de akkor vissza a versenyhez, és így van, Márton Áronék felérnek. Simán Márton Áron felért, és Balun 02 is felfog. És akkor Chris nem veti vissza a körét, az a helyzet. Szóval ez neki nagyon nem jön jól, az az igazság. És főleg úgy, hogy be is zavarhat, és ki is jön a safety car, de be is zavarhat a... Jézusom, itt mekkora baleset lehetett volna, ha nem reagál Chris, viszont így be is zavarhat az első dolgába. Chris majd feltarthatja Neót, és ezt meg is teszi. Eléggé feltartja a safety car újraindításnál, de szépen el is engedi őt. És akkor nézzük az érre. Komács Dominik meg fogja támadni bármikor Alexet. És most nem nyithatja a DRS, mivel safety car után is ez érvényben van, hogy a harmadik kör, safety car utáni harmadik körben lehet csak nyitni a DRS. Közben Neo kap 5 szeket azért, mert illegál overtake-et kapott. Ezt valószínűleg elvesszük, ha tényleg jogtalan volt, de szerintem jogtalan volt, szóval valószínűleg Neónak ez a büntetés most nincs ott, de mindjárt meg is nézem, hogy tényleg 5 másodperce. Így van, ezt valószínűleg el fogjuk venni. Szóval Neo büntetését nem feltétlen kell figyelembe venni, de attól függ, hogy jogos volt-e. Na, Alex akkor itt vezet, 9 tizeddel Kovács Dominik előtt megcsúszik, és ezzel... ja, de még nincs DRS, szóval nem szóltam ezzel a DRS-sel kapcsolatban. Szóval igen, arra szerettem volna még kitérni, hogy ugye 24-től, azt hiszem már 24-től van ez a szabály, a második körtől kezdve lehet használni a DRS-t igazából. Tehát az első kör után, ami a második kör. Tehát nem kell a harmadik kört megvárni, egyből a második körben már lehet használni. És ez egyébként a ligafutamokban is akár változtathat az izgalmakon. Akár... Alex! Jézusom, mit fogott? Ott komolyan megcsúszott Alex, azért ott kellett korrigálni rendesen. Miközben Neo tolja le a pályáról Kovács Dominiket. És akkor megint visszaállhat az Aston 1-2.
mivel Neónak ugye frissebb gumiai vannak. Ó, igen, nagyon, nagyon durván rajta van Kovács Dominiken. Kérdés, hogy hol fogja megpróbálni. Itt ebbe a kanyarba, az Aquaminerale-ba nem lehet, mivel... hát azért ez nem egy olyan kanyar, ahol lehet előzni. Itt a sikánban nagyon nagy felelőtlenségbe dobni. És valószínűleg igen, az egyenesbe, vagy itt az utolsó kanyar, útsó előtti kanyarba fogja bedobni. Nézzük, ez már csak másodpercek kérdése, hogy megelőzi Neo Dominik ott. Egyébként közben nézem, hogy megnézem gyors, hogy milyen a minősége a... Jó, na, bocsánat, igen. Ó, és Neo, így van, mondtam, hogy az egyenesbe valószínűleg biztosan meg fogja előzni, és ez be is következett. Neo elment Dominik mellett, ami azt jelenti, hogy viszont az Aston 1-2 is, hogy látom, megint taktikusan mennek az Astonok, mert hogy Alex elengedi Neót, és akkor próbálja Alex feltartani a 2 mercit, és akkor, hogy Neo emelsen az élen. Kíváncsi vagyok, vagy csak simán vonatozni akarnak. Ez a 2 lehetőség lehet. Ó, és egyébként a Berecki Bence a saját csapattársát tolja le a pályáról. Szóval Kovács Dominiknek ezeken a 10 körös hardokon már nincs akkora tempója, és itt még nem dobja be. De itt is másodpercek kérdése, hogy meg fogja előzni Berecki Bence Kovács Dominikot. Ó, és Bazsi, szerintem ez már második 3 másodperces büntetése, így van. Így már 6 másodperce van, és ez egy sima kikerülés lesz Bencének Dominik ellen. 2 merci helyet cserél. De azért Dominik nem veszi el a gázt. Szép lenne kijutnék egymást, de nem teszik. Végül szerintem ott Dominik elvette a gázt, és akkor... Ó, Bazsi összetöri. Ja nem, retirezott a boxban. Ami azt jelenti, hogy már csak 8-an vagyunk. De szerintem már következő futamon nem ennyire kevesen leszünk, és Banu 2 is összetöri, és safety car. Na és akkor most kell Alexéknak szerintem kiállni. Vagy egyébként nem tudom, hogy itt mi a megfelelő döntés. De remélhetőleg tényleg visszatérve, hogy a következő futamon már többen leszünk, már most egy csomóan betegek, vagy eltörték valamiüket, vagy lesérültek, szóval vannak ilyenek is. Megesik, ahogy a Csiga is elesik, még annó Győrédes mondta. Most már nincs a ligában. Na, és akkor nézzük, hogy ki jön. Tehát, hogy Alex és Dominik jönnek-e. Vagy esetleg Neo és Berecki Bence, és akkor maradt tulajdonképp ugyanaz a stratégia, és így már csak 7-en vagyunk versenyben. Nézzük. Neo nem jön. Alex jön, igen. Szerintem ez a megfelelő döntés, és akkor Dominik is jön. Így van, és akkor így... Ó, Dominik kap 5 másodperces büntetés, ezt egyébként pont nem láttam, hogy mennyivel ment be. De ha esetleg 80-nal azt elvetjük. Szóval így van. És akkor jött Márton Áron is, szóval így 4. és 5. helyen lesz Alex és Kovács Dominik. Tehát csak Stert kell majd megelőzni ahhoz, hogy újra ott legyenek az első 4-ben. Ezben 9 néző, köszönjük szépen egyébként, aki szeretne csatlakozni a ligában. Annak itt van a csatorna biójában, vagy leírásában a Discord link, ahogy Icebergnek a YouTube-ja és a Twitch-e is. Ő indított most egy ilyen 5-körös úgymond bajnokságot, de neki is a Discord szerverén mindent megtaláltok, és ha rámentek mondjuk nem a YouTube-jára, akkor ott a egyik stream alatt ott van a Discord linkje, és ott be tudtok csatlakozni hozzá, és akkor tudtok is jönni erre az 5-körös bajnokságra, amit valószínűleg itt fogunk közvetíteni. Ha jó lesz nekem az időpont, akkor én fogok közvetíteni. Na de vissza a versenyhez. Felért mindenki lassan, Márton Áron és Likárióra várunk, hogy felérjenek.
És akkor a következő körbe jön is a safety car vissza a Box utcába. Közben ja, látom valami, igen. Jó, semmi. Hello! Dani, a Győri édes az mindig itt van a chaten, ahogy nézem most. Most nézem. Na. Közben egyébként van valami, akkor a chaten írjátok. Ránézek a Discordra, hogy bármi van. 76. Az igen. Kovács Dominiknak valószínűleg ki fogjuk vizsgálni a büntetést, és ma azt írja, hogy 76 km/órára kapott büntetést. És akkor mindenki felért. Igazából így van. És akkor ebben a körben jönni is fog a safety car. Ez nem is kérdés. És akkor az első 3 7-körös gumikon van. Alex és Dominik van, tehát az első 5 az mediumon van, abból az első 3 az 7-körös gumikon. A 4. és az 5, tehát Alex és Dominik van a mediumon ugyanúgy, csak 1-körös. Mártonán van 1-körös hardokon, és Licario van 5-körös hardokon szintén. Na, de akkor nézzük meg az egyéb dolgokat, pitstopokat. Ez azt, hogy hányszor álltak ki a Box utcába, mindenki egyszer, kivéve Mártonán, ő 3-szor. Penalties, Neo és Kovács Dominiknak van 5 szeke, de valószínűleg mind a kettőt el fogjuk venni. És akkor közben jön is ki a safety car, és akkor nézzük, hogy Neo hogy fog újraindítani. Nagyon szépen tartja ezt a 100-as tempót, vagyis hát most már csak 80-as, ha jól tudom. Bár lehet nem szerkesztettük végül. Na és akkor nézzük, hogy mikor indít újra. Nagyon szépen indít újra, és sebességet mindig tart, ezt így kell. Cikázik. Nem lehet bemenni a másik mellé, ezt nem is teszi Berecki Bence. És ebben a pillanatban rá is nyom az ERS gombra és a gázpedálra Neo, és akkor nézzük, hogy Berecki Bence meg fogja próbálni az előzést. Nagyon nyomja az ERS-et, Neo levezeti őt a fűre. És ezzel nincs meg neki, ott egy Mártonáron ment ki a bukótérbe. De vissza is jött. És akkor nézzük, hogy ott már Alex támadná Berecki Bencét, és ez csak Neónak jó, aki már 4,5 vezet. Nézzük, ezt nem láttam pontosan, mert rossz kameraszög volt, de az a lényeg, hogy Alex elment Bence mellett. Aztán 1-2. Aztán McLaren, és aztán egy Alfa. Ők vannak még versenyben. Egyébként ahhoz képest, hogy ilyen kevesen vagyunk, ez eddig egy elég izgalmas futam. Közben megállt a live. Jól látom? Vagy csak nálam állt meg? Ja, csak nálam állt meg, bocsánat. Vagy már megint megállt. Jó, mindegy. Ja, jó. Jó van akkor. Amúgy Csádév. És akkor nézzük, hogy Kovács Dominik Berecki Bencét támadja, de ez egy sima kikerülés lesz. Valószínűleg. Vagy nem, mert Kovács Dominik nem szeretne elmenni Berecki Bence mellett. Bár ők nem csinálják olyan taktikusan, mint az Aston, mivel az Astonnál azért ott elengedik egymást, visszaengedik, és azért az úgy csak taktikusabb és jobban beválik. És hibázik Berecki Bence, és az első 2 Aston, pont nem figyeltem, az első 2 Astonnál volt helycsere, Alex ment el Neo mellett, nem tudom, hogy az elengedés volt-e. De az eléggé durva, hogy Merciket kiszakították DRS-en kívülre, ami azt jelenti, hogy a Merciknek lehetúszott ez az esélyük, és ott ki is ment Berecki Bence a bukótérbe, ott Kovács Dominik el is ment mellette.
És egyébként Berecki Bence kapott 3 másodperces büntetést. Alex kezd egy előnyt úgymond kiautózni az élen. Már 8-10 az előnye. De Neónak 6 körrel na. Jó, tehát Alexnek 6 körrel frissebb gumijai vannak, így már el tudom mondani. És valószínűleg ezért ekkora az előnye Alexnek. És egyébként egyelőre az egész futamot nézzük, Alex az eléggé magabiztosnak tűnik egyébként. És igazából megnézem, hogy... nem, jó, inkább nem nézem meg, de mindegy. Na most egy kicsit becsapant a nézőszám, így 4-en néznek már csak, de... Semmi baj, egyébként aki nem látta, Mexikó volt ugye az előző futam. 17-en voltunk, de most sajnos valahogy így becsapant a létszám. Azért is, mert van egy liga. Tudomásom szerint, ahol most van a futam. Szerintem azért is. Na, de akkor nézzük, hogy Kovács Dominik Neót hogy fogja támadni. Mert hogy utolérte. Tehát, hogy Dominik beszáll a meccsbe. És egyébként Berecki Bence nagyon leszakadt. És így neki lehet úszott is. Ha nem jön semmi, akkor lehet neki úszott ez a győzelem. De még azért, még csak kicsit vagyunk túl a féltávon. Egyébként most nézem vissza a streamből, hogy kapott Márton Áron 3 másodpercet. És ki is kerüli DRS-sel Likáriót. De menjünk vissza az érre, ahol Neót támadja továbbra is Kovács Dominik, és itt be fogja dobni szerintem. Így van, bedobja. Kicsit elfékezi, de ez nem csak ilyen spectator bug. Kerék a kerék ellen mennek, hihetetlen. És jönnek ebbe a balos kanyarba, itt nem lehet nagyon elférni egymás mellett. Így ki is tessék el egy kicsit Dominik Neót, aki lendületből most, mivel kiment a pályáról, így jöhet. És összejönnek Neó! Neó megpörög! Ez nem várt fordulat itt a futamon. 6. helyre esik vissza Neó. Itt ezt nem tudom egyébként ki volt a hibás, ezt nem tudtam elölteni. De Neónak nagyon nehéz lesz visszajönni a győzelemre. A dobogó még neki simán meg lehet, de így eléggé unalmassá válik a futam. Vagyis hát akciómentessé, mert hogy csak stratégia lesz innentől. Így van, és akkor most eléggé így nem történik semmi, hát ez eléggé nagy fordulat. Ezt egyébként el sem bírom hinni, hogy Neó megpörgött, miután végig ott volt az élen, és összeakadt Kovács Dominikkel, azért az nem örülhet neki, gondolom. De úgy néz ki, hogy Alex ezt elég durván fogja nyerni. Mert hogy egyfolytában növeli az előnyét Dominikkal szemben. És Dominik mögött ott van Berecki Bence. Ja nem csak azt hittem, hogy a líderhez képest nézzük, és akkor ott van mögötte 3 tizeddel. Na, Ster jön egyébként Berecki Bencére, most az a legizgalmasabb. De igazából ő is már DRS-en kívül van, szóval ez nem tartott sokáig. Szóval menjünk vissza Alexre. És akkor mégiscsak az élen állót nézzük, ahogy megy. És innentől már csak végig kell menni az élen. És akkor meg is nyeri. Amivel szerintem vezetni fogja a bajnokságot. Előző futamon 15 pontot. Simán. Alex így most Kovács Dominikkel harcol a világbajnoki címért egyelőre. Aztán még ki tudja, hogy majd a szezon során ki fog becsatlakozni még. Közben Ster van megint másodpercen belül. Szerintem kapott DRS-t, és azért került másodpercen belülre. Bencéhez képest. Neó jön ki a pitbe. És ha jön az eső, Neó ezzel nagyot veszít. De úgy néz ki, hogy
nem voltak azok a médiumok már jók. És így Neo azt szeretné szerintem, hogy most innen felérni a többiekre frissebb gumikkal. Na, meglátjuk, hogy menni fog-e. Nézzük vissza a sterékre. És Ster már megint másodpercen kívül van. Szóval... Na, most nem figyeltem, mit mondtam, szóval nem tudom folytatni a mondatot. És már megint másodpercen kívül van, szóval ez már megint egy elúszott hajó. És jön a pitbe Ster! Na, ez érdekes. Jön a pitbe, és miket fog kapni? Médiumokat, és reagál ezek szerint Neóra. Na, ez érdekes, viszont ha jön az eső, akkor ezzel nagyot veszítenek Neóék. Szóval ebből még bármi kisülhet, de egyelőre ez az egyetlen akció, hogy nézzük Alexet az élen menni. Aki nagyon szépen megy, és dominálja egyelőre a futamot, úgymond. Viszont ebből Grand Slam nem lesz, mivel nem ő vezette az összes kört. És most mindenkinek beállt egy ilyen nagyobb különbség, mindenkinek 4 másodpercnél több a különbség, szóval főleg itt a második, harmadik, negyediknél itt kb. Ugyanaz a különbség közöttük. Ja, így van. Likáriú! Mit kellett, hogy fogjon? Hát akkor, így van, akkor menjünk vissza Alexhez, és akkor most csak ezt tudjuk tenni, hogy nézni, ahogy hogyan vezeti a futamot. Igazából egyelőre úgymond hibátlanul vezet, de bármikor hibázhat, még 10 kör van hátra. És egyébként ott volt a háttérben a Merci, szóval bármi megpörög, a Merci már is megy mellette, szóval azért nem akkora a különbség. Ster kap 3 másodperces büntetést közben. Kapunk egy ilyen úgymond belső kamerát a rendezőtől. És Neo! Hoppá, valószínűleg Neo a leggyorsabb körre ment, vagy egyébként nem tudom, de megfutotta 1.16.8-al. Akkor most nézzük őt, mert most ő gyorsnak tűnik. 1.16.8-at ment, az eléggé szép. Egyébként eléggé keményen tolja, de most itt Stertől kapott 4 tizedet ezen a részen. Belehibázott. És Kovács Dominik csökkenti az hátrányát. Szóval, ja. Szóval ez izgalmakra adhat okot, és Berecki Bence is kap 5 másodperces büntetést, mivel gyorsan ment be a pitbe, és ő is médiumokat kap. Ez nagyon érdekes. Ha jön a végén az eső, és jól mondta Vazsi, akkor... De egyébként nem tudom, mert ha jönne az eső, akkor nem állnának ki, szóval valószínűleg itt nem lesz eső. És akkor így kijött, akkor Berecki Bence is, és akkor itt az élen már csak Aston és Merci maradt, Alex és Kovács Dominik, és Alex, ha végig menne, akkor 19 körös médiumokon lenne, ha jól számolom, vagy akár 20 körös médiumokon. Szóval elég érdekes, és Berecki Bence tolja le a pályáról Stert. És Berecki Bence 7,5 másodperccel jött Neo elé. Az eléggé sok, mivel mielőtt megpörgött Neo, azelőtt ott volt még Berecki Bence előtt. Szóval Neo ezzel a megpörgéssel nagyon sokat veszített. 7 másodpercet, vagy azt szerintem 8-at is akár. De így nem szép visszahozni. Közben Alex már 24. körben van. Itt Bencék még csak 23-ban. És egyébként Ster, az eléggé jó tempója van. Mivel azért Berecki Bence annyira durván nem tolja le a pályáról. De DRS-sel ez valószínűleg meg lesz. Igen, mivel 20% erszó van Sternek, és 65
Berecki Bencének, és nyomja is, igen, itt most azt mondja, hogy ez itt meg kell, hogy legyen. És villog is Ster, simán elmegy mellette Bence, és így feljön az 5. helyre. És hát ennyi is volt az akció. Hát igen, ez a hátránya a kevés embernek, viszont kevesebb káosz, de unalmasabb verseny. Mondom, remélhetőleg, közben egy másodpercet javít Berecki Bence a legjobb körén. Szóval mondom, hogy Britanniában remélhetőleg többen leszünk, mivel ugye most valamiért mindenki nem ért rá, szóval pedig Mexikóban 17-en voltunk, szóval hogy tudunk mi sokan lenni. Másfél másodpercet javít Berecki Bence. Ez valószínűleg egy nagyon durva, leggyorsabb kör lesz, az az igazság. És durva tempója van, az a tény. Már sokszor mondom, hogy az az igazság. Na, és akkor Likári úrra közeldik Berecki Bence. És neki az egy 4. helynek néz ki. 1.15-öt! Oszta, ez milyen kör! Ez komolyan odapakolta Berecki Bence. És ezzel meg is jön Likári úrra, akit ha megelőz, és ki tud autózni akár 8 másodpercet, akkor biztosan megvan neki a 4. hely. De meglátjuk, hogy neki szabályos volt-e ez a 5 másodperces büntetés a boxért. Miközben ránézek a Discordra. Semmi nincs, szóval minden jó. És persze, hogy akkor nem figyelek, amikor történik valami. Berecki Bence nem tudom hogy, de tolja le a pályáról Likáriót, és el is megy az Aquaminerali előtt. Ezt nem tudom, hogy csinál, de ennyivel gyorsabb, hogy másfél másodpercet közeledett. Egy szektor alatt szerintem Likárió hibázott, és már másodpercen kívül lesz. Nagyon durva a tempója Berecki Bencének. És Neónak nem ekkora tempója van, az igazság, tehát hogy Sterrel tudja úgy nagyjából tartani a lépést. De mindjárt meg is nézem neki hány százalék ersza van. Nem sok. Szóval ez így elég érdekes. Ster az, aki Likárió mögött próbálja megelőzni. Na, az értelmes volt, de mindegy. Tehát Ster az, aki Likáriót szeretné megelőzni, és már másodpercen belül van. Jönnek ide a bal-jobb sikánhoz. És itt Likáriónak nincs tempója, vagy egyébként nem tudom, mi történik, de nagyon lassú. Hirtelen így belassult. Jó, már látom miért. 17 körösek a hárgyai, és közben Neo kap 3 másodperces büntetést. Tehát Likáriónak 17 körösek a hárgyai, és Martonárónak 13, és a végén nem fog jönni az eső. Bocsi, nem tudom, hogy mit nézett igazából. Azt írta, hogy a vége elsős, de hát ezek szerint akkor nem jött meg. És ugye akkor... nem, hogy erről pont nem maradtam, hogy Ster megelőzte Likáriót. Mindegy. Na, már én is fáradok itt. Az unalomban már össze-vissza beszélek. Kovács Dominik lép ki! Nem hiszem el, gyorsan invelem vissza azonnal. Viszont ez így egy durva fordulat lehet. Azonnal inveltem vissza Kovács Dominiket. De még egyszer küldök neki egy invet. Küldök megint egy invet neki. Persze, hogy eltekerek felette. Itt is van. Kovács Dominik már visszajoinolt. Ja, visszajoinolt. És nem hiszem el. Ezt nem hiszem el.
ezt remélem, hogy Mi történik? Intert rak fel Kovács Dominik. Ez mit szeretne jelenteni? Tehát, hogy én azt hittem, hogy csak az IA-ja bejött egy friss gumiért, mert hogy már el van használva. És hogy már nem tudod lereagálni, és az IA-ja bejött a boxba. De nem, Kovács Dominik direkt jön be intermediatekre. De az esőnek nyoma sincs. Tehát én ezt... Őszintén, ezt most egyáltalán nem értem, és Olex 20,5 másodperccel vezet. Végig dominálja ezt a futamot. De nem, ezt most nem értem Kovács Dominiktól. És jön Olex. Most... Jézusom, itt most nagyon lemaradtam a dolgokról, nem értem, mi történik. Miért jönnek ki? És ő is intereket rak fel, nem ő szoftokat. De miért rakott fel Kovács Dominik intereket? Ennyire közel van az eső? Vajon? Mert hogy, aha, most befelhősödött. Lehet, hogy elkezd esni az eső, és akkor Kovács Dominiknak a végére ez nagyon jó. Márton Áron így elment Olex mellett, és Berecki Bence. Berecki Bencével szoros lesz, de végül elé jön, de Alexnek 100% ezt mond. Ó, Berecki Bence bejött Alex elé. És Márton Áron is vezet 3,5 másodperccel, viszont olyan az eső, az a Kovács Dominik nagyot nyer. És hát annyit nem. Max Neót meg Stert megelőzi, de szerintem ennyi. Villog Berecki Bence simán megvan Alexnek, és futamgyőzelem is. Ha nem rontja el, akkor az innen nehéz elveszteni Alexnek ezt a futamgyőzelmet. 3 kör van hátra. Már nagyon a végén vagyunk, és még mindig nem értem Kovács Dominiknak azt az intermédiátet, mert hogy esőnek nyoma sincs. Tehát, hogy semmi nem jelzi, hogy jönne az eső. És 3 kör van hátra, és egyfolytában veszíti a másodperceket azért, mert interem van. Esőgumin, tehát, hogy ezt nem teljesen értettem most így Kovács Dominiktól. Olex az, aki Jézusra, hogy tolja le a pályáról Berecki Bencét, és majdnem bemegy a boxba. Közel volt azért, és ott van már előttük Márton Áron is. Olex ezt meg fogja nyerni, főleg úgy, hogy softokon van. És lehet elmegy egy leggyorsabb körre. Csak az a kérdés, hogy Márton Áron feltartja-e. Itt sokat fog rá most közeledni. Nagyon sokat elrontja Márton Áron, és simán elmegy Alex. A gumi előnye miatt ez egy sima kikerülés, és rá is mehet a leggyorsabb körre, és esik az eső. Lila első szektor Alexnek, de esik az eső. És akkor végül igaza volt Bazsinak, tényleg megjön a végére az eső. És Alex meg így próbálja majd megfutni a leggyorsabb kört. Kérdés, hogy már el fog-e ázni a pálya, mert akkor nem fogja tudni megdönteni a leggyorsabb kör, de elkezdett esni az eső, de Kovács Dominik így sem járt még jól, és közben Berecki Bence is most előzte meg Márton Áront, aki már 17 körös hardokon van, és akkor nézzük, hogy Alexnek sikerülni fog ez a leggyorsabb kör. Jön az utolsó kanyarban, ráfordul a célegyenesre, és nézzük, el meg lesz, így van, 15-1, 4 tizeddel javítja meg a leggyorsabb kört, és esik az eső. Na kérdés, hogy ki fogja eldobni, ha esetleg úgy elázik a pálya, akkor ki fogja eldobni az autót? Oké. Minden esetre ez érdekes, ami Alex-el történik. Jézusom, hát hogy laggolok, Jézusom. Mi történik? Össze-vissza ugrál mindenki. Ó, ez kicsit élvezhetetlen így. Jó, most talán megoldódott. Nem. Még mindig ugrál, úgy döntött, hogy most így ugrálni fog. Jó van. Jézusom, hát... Jó, szerencsém már a futam végén vagyunk, és a futam végére szét is esett a lobby.
Na most megoldódott, úgy tűnik. Így van, most meg is oldódott. Ó, Bereszki Bence csúszott meg, és akkor esik az eső, de már túl későn jön, hogy Kovács Dominik nyerjen vele bármit is. Alex fogja megnyerni a futamot, de még van egy köre. Még bármi történhet, hibázhat. De ezt nem hinném, hogy be fog következni. 4 másodperccel ment rosszabb kört. Jó. Szerintem csak buggol. És akkor jön az utolsó kör. Első kanyarjába, első szektorába, amit utoljára fog megtenni. Itt a TNF1F 4. szezon második futamán. Imolában. És egyébként már is ázott a pálya eléggé, hogy 1,8 másodperccel lassabb Alex, mint a leggyorsabb köre. Bereszki Bencét simán ott hagyta. És akkor nézzük meg egyébként a büntetéseket. 8 másodperces Márton Áron. Márton Áron jöhet be a második helyre. Az nagyon szép kármentés lenne, de Bereszki Bence büntetése meg kérdéses. Hogy bármelyik büntetése csak megtalálom a szavakat. Csak érvényes lesz-e, vagy hát szabály. Na, mindegy. Remélem értik a kedves nézők, és már Alex cikázik is, elázott nagyon durván a pálya, de már Kovács Dominiknak ez késő. És Alex ráfordul a célegyenesre, már tiszta víz a pálya, de ez őt már nem érdekli, simán megnyeri ezt az imolai futamot, és a végén bele is rongyol a falba. Második helyen fog jönni Bereszki Bence, és végül kiautózta azt az előnyt Mártonához képest, aki a harmadik helyre nagyon szépen behozza. Aztán Ster jön a 4. helyen, és tiszta víz a pálya, de már mondom, nagyon késő volt. Nagyon késő jött ahhoz, hogy az Interes Kovács Dominik nyerjen vele bármit is. Aki itt jön, és végül nem vált be neki ez a stratégia. 6. helyre jön be, ugye Neo akkor 5. és Likárió jön be az utolsó túlélő autóval, a 7. helyen, mert hogy 11-ből 4-en estek ki. Be is jön Likárió, és szerintem rákérdezek, hogy legyen-e interjú. Szóval Alex megnyerte. Itt Imolában ezt a futamot. Itt is van, itt a pódium. És akkor Bereszki Bence lett a második, és Márton Áron a harmadik. Ez szép volt. 6-an néznek, köszönöm szépen. Bereszki Bence is kilépett már. Na, és akkor nézzük az eredményt. Alex nyerte meg a futamot 14,5 másodperccel. Azért leszcreenelem ezt az eredményt, hogy nehogy itt elvesszen a stream, aztán az eredmény meg oda veszem. De le is fotóztam. Race Directort is végigpörgetem. Incidentek. Végig. Az elég sok incident történt így is, hogy 11-en voltunk, eléggé kevesen. No, hát igazából Pillanat, csak írogatok Discordon. És akkor át is váltok szerintem interjú képre. Ja igen, és először látjátok ezt az interjús... csak megtalálom így a stream végére a szavakat. Ezt az interjús képet úgymond, vagy overlayt. Na, és már Bereszki Bence bent is van. Jaj, nem ezt akartam.
Na, és akkor be is húzom Alexet. Na, szia Alex! Jödödi. Na, hát elég jól mentél. Lesz lehet. Hát szerintem a tobok nézik. De nézd Jézusom, már mi Védon itt milyen történik? komoly. Jó, na most, jó. Na, szóval így végig domináltad a futamot, 14,5 másodpercet nyerted meg. Majdnem Grand Slam lett végül. Na, mi történt a futamon, így, amit nem láttam igazából, mesélj. Hát végül is amúgy full management volt egész végig, ugye hogy Neóval nagyon szerintem végig kontroll alatt volt az egész futam, mert végül is szándékosan csak helyet cseréltünk, hogyha kellett, hogyha például én éreztem úgy, hogy ő gyorsan még fordítva is, és ez. De aztán a safety car után még konkrétan 3 másodpercen közelebb nem volt hozzám képes senki, szóval aztán meg már így csak management volt. Na, hát azt láttam, hogy szépen taktikáztatok egyébként. Ja, nyilván, mivel úgy éreztük, hogy az első, ez nem annak volt a callja, hogy az első safety car-nál szét kéne választani a stratégiát, szóval kiállt ő. Ha valószínűleg nincs a második safety car, akkor most lehet, hogy ő van itt és nem én, de De azt láttad, hogy hogyan pörgött meg igazából? nem. Hát én már ott akkor egy ilyen 2,5 előttük voltam, mert ugye ők csatáztak és én nem azt tudtam. Majd egyébként a Merci az nem nagyon taktikázott így, tehát hogy a Mercinél igazából volt úgy, hogy csatáztak, bár tehát, hogy nem volt sokszor az, hogy taktikázzanak, sőt, szinte az egész futamon nem fordult elő, csak nálatok. De ők szerintem egy hangba sem voltak, szóval nem tudtak összebeszélni. Hát igazából úgy volt az a Neós megpörgés, így elmesélem, de majd streamben úgy is visszanézheted, hogy ugye Aquaman Rally-ba mentek azt hiszem Kovács Dominikkel, és jól látom Neo egy kicsit túlcsúszott, és meg is pörgött Kovács Dominikben. És akkor ezzel azt hiszem ilyen 8 másodpercet veszített, szóval igazából ennyi. És még azt szerettem volna neked mondani, hogy ha bárhogy is számolom, akkor átvetted az egyéni bajnokságban a vezető pozíciót, és szerintem a konstruktoriben is, bár abban nem vagyok biztos. Szóval igazából gratulálok, szépen mentél. Ha jól láttam, hibamentesen, bár javíts ki, ha nem így volt. Láttam egy nagyon durva megcsúszást az első sikámban. Ja, az kicsit Tokyo Drift modba átkapcsoltunk, de hát nem tudom, ott mi történt őszintén, az túlnyomtam így. Elhittem magamra, hogy én vagyok a Berezna, és aztán így meg gondolt belőle, szóval Ja. ennyi, végül is semmi. Para, de viszont amúgy nem volt az olyan, hogy megpörgés határa nem volt az, szóval. És még De bármi... kívülről rosszabbnak tűnt, mint belülről. Hát ja, a spectator mód azért tud buggos lenni. Hát bármi történt, vagy még ilyesmi, mert ugye sajnos csak 11-en voltunk, Mexikóban 17-en valamiért most nem túl sokan jöttek el, de remélhetőleg majd Britanniába többen jönnek el, ami jövő héten ugyanebbe az időpontba, vagyis nem ugyanebbe az időpontban, mivel most fél hétkor kezdődött, egyéb okok miatt jövő héten péntek 6-kor fog szokásosan kezdődni, a Season 4 harmadik futamja Britanniából. Na de most elcsavartam a szót. Most elfelejtettem, hol tartottunk. Na mindegy. Bármit még szeretnél mondani? Igazából így. Nézőknek, vagy bármi. Nem. Nem? Nem ott további szép estét mindenkinek. Jödödi. Jó van. Szia. Na, és akkor már csak Berecki Bence van. Őt be is húzom. Halló? Hello. Na, milyen volt a futamod? Hogy írnád le? Mik történtek? Hát, eseménydús. Eseménydús így egy szóban? Hát igazából... Egy szóban, igen. Igazából nem tudom, hogy kaptál egy 5 másodperces büntetést a boxban. Az... Gyorsan mentem be.
Az akkor nem volt ilyen játékbug, az. Nem, én hibám volt sajnos. De végül így is meg lett a 86. második hely. Hát, kint kezelvesen meg lett, nagy nehezen. 3-10-del már tanáron előtt, de az a lényeg, hogy meg gondoltam volna. lett. Hát meg lett, persze. És igazából nem tudom, hogy egy hangcsatornában voltatok a Dominikkel, mert vagy nem nagyon dolgoztatok össze, hogy láttam. És hát az Astonnál azért volt ilyen taktikai húzások. Hát nem beszéltünk. Én próbáltam, amikor elengedni. Egyszer nem engedtem el, de nem beszéltünk. Ja, az időmérőn meg nem tudom, az utolsó köröd ott javítottál volna egyébként? Hát -2,5 volt, azt hiszem. Ja, Úgyhogy, ja. Igen. hát az... Ja, de az utolsó kanyarban eldobtad sajnos. De ez is Igen. benne van. Nagy volt a nyomás. Igazából a Mercedes így nagy harcban van egyébként a konstruktoriben az Aston Martinnal. Szóval egyébként kíváncsian fogom várni, ha esetleg ez így folytatódik, akkor hol fogunk így kiukadni, úgymond. Na, de még szeretnél valamit mondani, vagy valami, hogy történt futamon, bármi, amit nem Hát, láttam, vagy... Nem tudom, láttad, de amikor megtámadtam Leót a első kanyarba. Safety car után. Szerintem láttam, mert kb. Végig az elsőket mutattam. Nem nagyon maradt helyem. Őszinte legyek, de hát majd vissza kell nézni. De amúgy jó futam volt. Ja, hát kár, hogy ilyen kevesen voltunk, de majd Britanniába többen leszünk, oda tudsz majd jönni? Nem tudom, lehet, hogy dolgozok, az a baj. Nem Ja. tudom még. Az is ugyanúgy, vagyis hát nem ugyanígy, mindig összezavar, hogy most az fél hétkor van, ugye az 6-kor lesz, szokásosan. De mindegy, hát akkor majd jelez, aztán meglátjuk. Persze. Na, hát akkor szeretnél még bármit mondani? Hirtelen nem. Jó, okés. Hát akkor szia! Gratulálok mindenkinek, sziasztok! Halló, halló! No, és akkor ennyi is lett volna ez a stream. Köszönöm szépen, akik itt néztek minket. Egyébként így a végére, így az interjúkra pont így megnőtt a nézőszám. 8-an néztek a futam vége fele, amikor már unalmas volt, akkor csak 3-an néztek. De köszönöm szépen, hogy egyébként egész sokan néztetek, volt úgy, hogy 10 néztetek. Ezt még egyszer nagyon szépen megköszönöm. De hát akkor ennyi is lett volna ez a stream. Jövő hét péntek 6-kor találkozunk, Britannia lesz, és már lesz itt velem mellettem a kommentátorállásban Sketty is. Szóval vele együtt fogjuk kommentálni az eseményeket, arról sem maradjatok le. Aki szeretne csatlakozni a ligában, annak itt van a Discord link itt a képernyőn, de ha bemegy ide a leírásunkba, vagy a biunkba úgymond, ott van a Discord szerverünk, ott csatlakozhat és tud jelentkezni. Még egyszer nagyon szépen köszönöm, hogy aki megnézze, vagyis hát végignézze ezt az adást, akkor jövő héten találkozunk. Sziasztok!